Sziasztok! Hello! Na, mi így kezdjük a reggelünket. Ja, vasárnap reggel van. Egy marrakesi Kempingbe. Hányadika van? Mindegy, amúgy. Február 22-e. Igen, mert most tanulom. Nem akartam összekoszolni. Arra gondoltam, hogy körbeviszlek benneteket egy kicsit, és megmutatjuk, hogy milyen járgányok is vannak itt a kempingben. Itt van egy ilyen Atego dobozos kamion. Nagyon gyönyörű. Akkor erre a Toyotáról nem is, hát nincs rossz, amit mondjak. Tehát látjátok ti is, hogy ez azért bárhova elmegy. A szokásos olasz kempingező. Itt van három Atego, vagy nem, ez egy Unimog. Egy gyönyörű T3-as Westfalia, ami nagyon gyönyörű. Hello! You have a very nice vehicle. Thank you, man. Nice car. De ezzel kimész szerintem, egy svájci rendszáma van, ezzel kimész a világból. Itt van az Instagramjuk is, a Beach to Mountains. Please follow them. Ja, tehát ezt be kell kövessük és meg kell nézzük, hogy miről is szól az ő kalandjuk. Mert hát gyönyörű egy autó. Na, lássuk, mit vásárolunk. Oké, itt van az árus. Most vásárolunk valamit, mindjárt jövök. Na, és akkor mutatom, hogy mit is vásároltunk. 4 kivit, 3 citromot, 2 paradicsom, 2 narancs és 2 avokádó. Ezek mind frissek. Ez volt összesen 4 euró. Lehet egy kicsit átvert, de szerintem 4 euró az rendes ár, okés ár. Főleg, hogy az avokádó az nagyon puhának és jónak néz ki, szerintem az biztos, hogy csinálom belőle egy jó kis guacamole-t citrommal holnap. Reggelre, vagy máma este igazából a hal mellé. Na, indulunk mindjárt a túrára. Lássuk, van egy pár látványosság, 3-4 helyet meg szeretnénk nézni. Nincs rajtam a mikrofon, mert Tominál van, de remélem hallottatok. És kövessétek az Instagramot. Kövessétek be. Megálltunk egy szervizbe, segítettek nagyon. Mister! Thank you! Goodbye! Thank you so much. Bye! Thank you. You like the car? Hello mindenkinek! Eljöttünk. What is the name of the city? Hello, szia mindenkinek! Bana. Ait? Bnama. Bnama. Okay. And what is your name? Bana. Halid. Nice to meet you. Christoph. Christoph. Megmutatta a városunkat.
Az ő háza az a kék. Hova tűnt? Kék ablakos. Kőből épített. From stones, yeah? You build from stones? Yes, of course, yes. Ah, Stones. Kőből, sárba folyik építve. a patak, vagy a folyó, ottan mosnak az asszonyok. Very, very good English. Just only És akkor új barátunknak egy trikót is adunk, egy argentinás trikót. Megkérte, hogy van-e nekünk valami trikója, mert látott minket sport felszerelésben, mondtuk, hogy igen, úgyhogy ez most az övé lesz. De nem, Mr. Kólát vásároltunk Marokkóba, az első kólánk és 2 euró volt. 2 euró volt 2. Úgyhogy az árak azok oskések. Jó És, pirosnak néz ki. Nem tudom, szerintem lehet már nem kóla, hanem vörösbor, de mindegy. Vízzel hígított. Amúgy biztos vízzel van hívva. Azt mondtuk, hogy ja, megmutatjuk, hogy milyen első benyomásunk van a kóláról, úgyhogy egészségedre. Egészséget. Ebben biztos van. Egészségedre. Egészséget. Ebben biztos van víz. Van egy utóíze. Nagyon édes, valamilyen nagyon-nagyon édes. Hát ha 2 Ja, napig... de nekünk zero cukrot adott, akkor azért. Jaj, neked meg originál van. Jaj, hát akkor azért ilyen szar. Ha 2 napig nem logolunk, tudjátok mi? Sziasztok! Hello mindenkinek! Itt vagyunk. Ait Ben Hadu városában. Ez egy Afrika Hollywoodjának nevezett város. Igazából meg is fordulhatunk, hogy lássák a Persze. kilátást. Így néz ki. Itt Tudom, van. mennyire látszik ott az Mindjárt a város. megfordítjuk a kamerát és megmutatjuk úgyis. Mhm. Ez a város arról híres, hogy több filmet is forgattak itt. Gladiátor, Mumia és Game of Thrones. Game of Thrones, az is itt volt. És ja, hát egy barátságos város, nem lakják olyan hú de sokan, de De sok a turista. rengeteg a turista. Nagyon sok turistát láttunk. Nagyon érdekes dologgal találkoztunk. Tehát ezeket a... nem is tudom, hogy nevezzem. Nem festmények. Hát, A nappal készítik, tehát konkrétan beleégeti a... nem is tudom, fa vagy mi az, Kristóf? hát egy karton lap. És abba beleégeti a nap segítségével. Elég cool. Nagyon komoly a bátyja. Megmutatjuk, hogy miket csinál. Tevétől elkezdve mindent is. Nagyon jól Nagyon jön ki ügyes. igazából. It's a old car. I give you Chocamu and give me car. No. We are not giving the car, we need the car to go. Ah, you are painting them. Itt meg is. Aha. Itt tud angolul a srác, nagyon ügyesen. For make a design is with this one. Aha, For make a design, you put it with this one. aha. For, hogy tegyen rá. For make this wall and this wall for burning something like that. Nagyobbakra akkor olyat használ. Aha. Nagyon cool. Már 4 is. Nagyon And then cool. after, You are very talented. and then Omar. I put it Paint. I Yeah. put, Paint. put the blue. Yeah. Azt mondta a csávó, hogy elcseréli a kocsit valamire. Ja, a motort akarja nekünk adni a motort. A motort. Ja. And now I go to the Alibaba shop. Alibaba. shop. Moroccan Alibaba. Omar shop. Új. And this is
All the films. All the films. Aha. Yeah, like You have. Oh, wait a second. You have here. I can give you one sticker. I don't want your sticker. Man. I'm Put putting my it here, sticker. put it sticker here. You know, many friends you can Yeah, it's a lot of- understand. I put it here so everybody has room for it. Nice. Thank you for. Welcome sticker. Thank you very much. And now, like that, you know, like Lawrence from Arabia. That's that's indispensable. With wind, Mhm. the desert. And after you put it like that, right? Yeah. And open that. And over you go with the wind. And now you put it like Omar Sharif. Yeah. Oh. That is indispensable. You know, actually. You know. For you. Most hogy nézzek ki? Most neked. Aha. Now you go to the desert, you put it like that. If you know, you put it like that. Okay. And this is good to sound. Aha. And wind. And now I needed only glass and the Biztos nem camo. fogjuk tudni megcsinálni. Now I needed camo and the glass and let's go. Nice, very nice. Yes, I said. Thank you for showing us. Let's race! 1, 2, 3, go! Hello mindenkinek! Innen Az oázisból. haladunk Tata felé, Marokkóba. Eddig nagyon sok mindent nem láttunk, inkább a sivatagba jöttünk át. Pálmafás völgy, egy kisebb folyóval, a folyó az már szerintem csak egy patakocska, igazából nem folyik sok minden. A mai cél Tadacsat, megpróbálunk keresni egy szervizt. Hogy emeljük fel a kocsi hátulját, tehát rakjanak valamit a rugók közé, mert eléggé alacsony Rugó a, közé, rugó alá, nem tudjuk, valahogy meg kell emeljük. eléggé alacsony a hátulja. Igen, és senki nem akar tőlünk csomagot elvenni. Meg nem is kérdeztük, nagyon megszégyeljük, de Nem, hogy nem akarnak, ők is teli vannak. mindenki teli van itt, úgyhogy ja, fordulj csak arra, mutassuk ott. Szóval ez is másik oldalán egy kőhegy található. Ja, Kopár kőhegy, ennyi. Más nincs mit mondani. Ott van egy falu. Never been this far away. In a new place, by the way. But the feelings never change, never change. Yeah. How can I ever walk away? Will I ever see your face? I feel like Szia! Hello! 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 Write it on something. One second. Okay, this Érdekes helyen járunk. this is for you or together? You are together? Okay.
esti kijelentő vlog. Itt vagyunk a kempingbe. Elég necces volt az út. Ja, azt is lefilmeztük. Mi eléggé lowriderek vagyunk, azok ahhoz képest, hogy kellett volna bejöjjünk. Itt kövek, sziklák mindenhol, úgyhogy kicsit lassabban érkeztünk, de itt sül a csirke, ott készül a sisa, úgyhogy minden smakkol.